Így nem tagadhatni. Némely egyesek elbukása igen jó következést szült az egészre nézve, mint minden ijesztő példa. Csak hogy haszna nem tartósbb, mint azon benyomás, melyre a szemlélők ébresztettek általa. A kemény büntetések s vesztőhely le is csillapítják a rablási s gyilkolási hajlandóságot. De csak józan törvények, s nem a bot, nem hóhér képes bírni halkan egy egész nemzetet nemes erkölcsiségre. S nem annyira szép okoskodások s magas helyen fénylő példák tartják a közembert az emberség útján, mint inkább azon helyeztetés, melybe tesszük. Hogy tudni illik, fáradozási után jobban s bátrabban élhessen. Könnyű annak nem lopni, kinek mindene van. Könnyű megelégedetnek, s így csendesnek lenni, ki mindennel bővelkedik. De a szegénynek, fázónak, koplalónak vajmi nehéz. A közelszomszédságban porrá égett egy-két falu oly beható példa, hogy a megmaradt helyiségekben jó darab ideig, míg a B-nyomás eleven az emlékezetben, gyertyára, zsírra, pipára, kenderre sokkal nagyobb a vigyázat, de igazi bizodalom mindaddig nem lesz, míg a házak kőből, s fedelek cseréből, szóval az épületek gyúlhatatlan s el nem éghető szerekből nincsenek. S így világos, hogy az akasztófa s egy pár elégett falu csak negatíva, nemleges. De semmi pozitíva, igenleges, hasznot nem hajt. Így soknak pénz és vagyonbeli bukása tagadhatatlan. Szinte az egész ma élő generációra nagy negatíva hasznot hajtott. De pozitíva jót egyenesen éppen semmit sem tett, mert az csak a hitel felállítása viheti végbe. Mint a közember erkölcsiségét csak jobb értelme, s nagyobb tehetsége emelheti fel. A helységek s építmények bátorságát pedig csak kő, tégla s efféle alkothatja. Szóval jobb szisztéma.